Köszönjük. Na de aztán a nagypapánál nem is volt gondám, ha az ember barkácsolni. Tényleg, szoktatok barkácsolni? Kisfiúk, nagyfiúk. Én is szoktam egyébként, úgy kell barkácsolni, úgy szoktam, hogy tavasszal mindig elmegyek apahoz, elkérem tőle a bicskát, kimegyek az erdőszélre, levágok egy barkágot, aztán barkácsolok vele, hol jobbra, hol balra, aztán elbarkácsolgatok az erdőbe, aztán nyugodtan hazamertek, hogy jól kimozogtam magam. Egyébként nem csak így szoktam barkácsolni. A múltkor apának elromlott a számítógépe. Megkérdeztem, apa, megbarkácsolhatom? Nem engedte, de most akkor megtudhatja.